Stirex, és itt van velem Benedek. Sziasztok! Folytatjuk a Bloody Traplandet, ahol abba hagytuk, igen, megvettük a játékot. És újra kell kezdeni mindent előről, szóval most megcsináltuk oda, ahol tartottunk. És akkor folytatjuk. Én leszek a kék, mielőtt bárki bármit kérdez, ő meg a piros. Mindig. Igen. Na hát látjátok, itt végig is vittük, lehet, hogy a bónuszpályákra nem tértünk annyira ki, mint az ezelőtti videókba. Így van. Nem baj, de meg vannak csinálva a főpályák. De ezeket hogy vittük végig, bazd meg? Végigvittük, az a lényeg. De hogy? Ezt is, hogy? Hogy? Istenem, hogy? Úristen! Figyelj, így kell. Ó, de profi. Ó, de profi. Elsőre. Ja, itt megvan. Ja, itt ez a teamwork. Várj, ne! Ezt te megvansz. És akkor most így, és futtik. Hoppá, akkor most én nyitom ki neked, ugye? Jó! Bassza meg. Ne izgulj, ezt meg tudom itt oldani. Meg tudod, jó. Így, te most ott, azt nem kell nyomni. Oda lemész, és... Most. Ott megállhatsz alatt a besiftelsz. Becsúszok. Nem. Ha shiftelsz, akkor nem csúszol. Ugor... Várjál, mondom, hogy mikor. Most. De várjál, itt nem kap el. Nem. Na és akkor, amikor szólsz... És... Menjél! Jó, ez itt most fel fog Most csapódni. akkor te... Vagy én nyitok neked. Te nyisz nekem. Megy? Nyitottam. Most te nyisz nekem. Nagyon profi. Ez nagyon gyors. Hát, Végig csak. ja, mert már egyszer végigvittük, ugye csak az, Igen, az, csak az elveszett az elveszett a a felvétel. felvétel. Ja. Na jó. Hát Itt van egy szopókocka, úgyhogy gyere te is. Szopóról, de... Te majd lehozod nekem, jó? Jó. Szíves örömest. Koló. És áthoztam basszus. Szép. Meg is haltam, úgyhogy. Mész? Vagy melyik? Mennyi? Valaki megadjon szerintem itt. Hát, Így én most akkor. én is megyek. És akkor most te gombra, én most hol menjek akkor? Gombra vagy kockára menjek? Hát Megyek inkább izére, megyek a... Mindegy, majd te mész a gombra. vagy nem. Vagy mégse. Lehozod nekem? És kinyitod nekem? Jössz? Ugye a de hát a gombra, hogyha most várjál, hogyha el tudok odaig jutni. Megvan, ez az! Akkor most vársz egy fél órát és esetleg lejutok? Na. Anyádat, mindig elfelejtem azt a kockát. Sajnálom. Jaj te. Na itt lesz még szopó. Bassza meg. Van megint. Már megint. Nagyon szép. Te is tanulsz Volt a tőle. szép és szép. 60 FPS-re kicsit jobb amúgy. Na nézzük. Menjél! Nagyon szép. Itt egy kocka van. És átjutottam. Jól. Én azt nem is tudtam, hogy ott van. De én tudtam, mert te álltál előző, ahogy akkor is a gombon szerintem. Ne, ez már ismerős. Ezt is végigvittük. Igen. Úgy. De ezt így kell, figyelj. És... most futik! És most anyám. Látod, visszamentem. Jó, semmi baj. Ez így... Így ide, aztán mégsem. Ha! Nem már! Megint beszorultam abba a kis szarba. Na várjál. Ki kell számolni. Most! Nem. Végre. Menjél! Várjál. Nyugalom. Tudom, mit csinálok. Mi? Látszik, hogy tudod. De mi volt az, bazd meg? És ott voltam, nem igaz. De mi? És most mész. Oké, na most már megom már. De mi a faszomtól halok meg? Jó, itt vagyok. Nagyon jó. Hogy kéne?
Most! Anyád! Halalala. Menjél! Halalala. Itt vagyok, Márkó. Halalala. Tényleg? Tényleg? Sorry. Halalala. Nem! Halalala. Hogy kéne Nem, basszus. Leg voltam. Hogy Halalala. Hogy kéne? Így Halalala. kéne, így kéne, ott vagyok. Ah! Nagyon jó, hát ott már easy. Nagyon. Kurvára easy. Tessék. Bassza a nyakad. Halalala. I've been counting down the days and the nights since you last said that you loved me, and it's cold here in the shadows with no light since you last said that you loved me. Hoppá. Ding, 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 ding. Most mi az? Hallod, már egyben vannak kettő pengve. Ott van, itt vagyok. Ugorj! Hallod, egyben van a kettő penge. Mennyi? Ez necces, Márkó. Menjél! Itt vagyok, Márkó. Nagyon jó. Menjél! Márkó! Most. Ez az! Ott van. Ah. Itt a szopópálya. Itt a... Márkó. Itt tartottunk. Ne legyél ott tüske. Bassza meg. Vagy... Ez Nem. az? Ez még nem az. Ez nem az. De ez az. De, csak nincs itt a tüske. Igen. Na, ezért jó eredeti. Végre. Ezért jó az eredeti. Úristen! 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 Ez az. Na ezért éri meg megvenni. Akkor nem kell annyit szopni. Ja, nem egy szopó roller. Gyere! Jó, itt vagyok. És akkor mikor kéne menni? Körülbelül most. Vagy mégsem. Au! Vagy bocsánat. Vagy tenni paprikát. Szerintem sok lesz ez egy videóba. Micsoda? Hát ennyi 20 perces videó. Kurva hamar kivégeztük amúgy a pályákat. Azt kell, hogy mondjam. De nem hiszlek Ha el! már ismertük őket. Ja, de innentől már nem ismerik a többit. Sajnálom. Au. Ne, azt hittem felről lesz. Hát majdnem az lett. Anyád. Anyád? De ne. I've been counting down the days and the nights since you last said that you loved me,
Eldobtam azt a szart. Hát megkukulunk, mire ezt végigvisszük. Na most sikerül. Ha nem sikerül, már akkor... Vagy nem, most. Ez az! Végigvitted! Jaj, Én már Oh mondani my- akartam, hogy ez nem sírd, akkor... Godness! Ez Itt mi? tartottunk. Ez mit csinál ez a gomb? Várj, Mondta, hogy nincs ágyuk. Nincs ágyuk. ez a gomb... Ja, ott egy lézer. Akkor itt valakinek itt kell maradnia. Maradsz? Ha maradhatok. Vagy Oj, leugrottam. ott alul, nem tudom. Várj. Mi? Ott. Mi a fasz? Próbáld meg. Megpróbálhatom. Jó, és most. Nem, kicsit később esetleg. Pont. Nem, akkor az nem. Nagyon sár, lehet. És hogyha mi lenne, hogyha te állnál ide most a lézerre, és én megpróbálom. Várj, maradj ott, még egyszer próbálom. Ja. Akkor még egyszer. Akkor már a Benny ráadás. Így van. És... Most kell indulni! Oda kell googolni. Itt vagyok a bölcsőben. Na most én? Mondjuk ezután. Ott vagyok! Jó, hát ezután már nem lesz. Na, megpróbáltad. Na várjál. Nem lehet visszamenni, hát akkor nem próbáltad. Itt van egy teleport. Ó, ott nem szabad ugrani. Jaj, basszus. De innen jönni! Hát jöjj, gyere a golyódi, a kurva anyádat. Hogy beszélsz? Pardon. Az édesanyjukádat. De ez már kis. Basszuk nyakon. Ez már nem szép. Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and Bring that beat back. De még tiszta piros az egész. Ide figyelj! Ez így nem... Ez így nem pálya. Ez így nem pálya. Mi az szart csináltam? Nagyon jó! Nagyon szép! Halál. Azt akartam Nem megy mondani. jobbra húzom és nem megy jobbra. Cseréljünk már kontroller egy kicsit. Ja, mert villog. Picit cseréljünk már kontroller. Várjál, dobjuk fel a töltőre. Várjál, nem látom. Jó, Még elég. egy utolsót megyek. Még töltő előtt megyek egy utolsót. Várjál, ki kell húzni a PS-be, be kell dugni a gépbe.
a kábelet. Menjél. Ott voltam. Ne szurkálj az Hát csak dum bele. Várj, és belfűzöm szépen, még sokáig. legutolsó kör már. Na figyeld. Ha most nem jön össze, akkor... Fellugott töltőre. Nem. Most feldugom töltőre, és ez nem sikerül. Nem, hogy előtt tudnál fel, hogy biztos sikerüljön. Azt mondtad. Igaz. Mindegy, ez magaddal szúrsz, hogyha eldugod be. Várj, a mikrofont egy kicsit arra kell rakni. Bocsássatok meg, skacok. Várj. Ott vagyok, Márkó, ott vagyok. Érted? Nagyon jó, nagyon szép teljesítmény. A Itt picsába. látsz? A picsába. Most így lehet, hogy én kúra hangos leszek, nem tudom. Várjál. A picsába. A pofámba hajtod, amit... Így látsz? Ájtőtő. Igen. Biztos? Tud kóra? Itt vagyok megint. Nagyon látsz? Cracky. Itt vagyok. Nagyon szép teljesítmény. Nagyon... Mi? Itt vagyok. Nagyon szép teljesítmény. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly. Szopókocka, kurva! Nem igaz. Na ebből meg lesz a moment. Hallod? Hát ez mi volt? Meg? Nem igaz. Végre itt vagyok. Pum! Mosolygott szar kijön a földből. Nem igaz. Na, akkor most végigviszem. Nem. Ain't back to you, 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 ain't back to you. Márkó. Anyára! Szopókocka. Szopókocka. Megvan a cím. Na, elnevezzük. Na, elnevezzük a kockát szopókockának. Na jó? Jó, az a szopókocka, és a cím az most a szopókocka. Szopókocka. Lóhere, akkor Ajaj. kell indulni. Nem, ugorj be. De közben ne úgy ugorj be. De te milyen? Mi?
mi? Lehozom, jó? Jó, menjél. Vagy ne, te hozd le. Én. Hát de akkor Cseréljük vissza izét, joystickot. Ne, jó, várj, nyomod le. Várjál, ne. Jó, fogom. Hozd le. Látod? Kicsim is lehozta. Mondtam, hogy meg tudom csinálni. Mondtam, hogy meg tudom csinálni. De idáig nem jutottál volna De el. te nem bíztál. De odáig, de akkor sem jutottál volna el odáig. Szerintem ez a rész már ennyi. Úristen! Ugye? Hát ez egy halál. Na jó. Én nem vádolok többet, nem bírom. Várjál már. Ezt végigcsinálom, így kapálni fog. Au. Esküszök, ez könnyű. Esküszöksz. Jan! Basszus! Most mi a szar csináljak? Hát poing, oda. De meddig Várj, ott felugrasz, így le. Itt így föl, úgy ott, Nem már! és úgy. Mi a szar? Azt hittem milyen könnyű. Ez közben nem. Közben meg egy akkora szopóroller ez is, hogy Ja. összeszarod magad. Poing! Ha a fejemről ugrottál volna, én kinyitva. Szerintem hagyjuk. Mármint már Várj, ennyi. jó. Na. Na szóval, ha tetszett a videó, nyomj like-ot, iratkozz fel és iratkozz fel. Ennyi. Nem, oszd meg! És lájkolj. És lájkolj. Sziasztok! Sziasztok!